Yo, what's up going on guys from a new video and me and my brother is going Phasmophobia game, let's go! Let's go guys! Mi utasson minden oké? Okay? Amúgy, ja. 20 fokon kb. No. Szia. Tesó, ne! Mi van? Ne! Fotózz le tesóm, ott van, fotózz le! Ott a kamera. Nyomom. És hozzám beszélsz, hogy lesz. Vágom, és amikor... Itt van, ez a szabály elvileg. Jó, elég lesz szerintem bőven. Tesó, eltöretem. Figyelj, el kell menekülnünk. Bújj be a szekrénybe. Jó. Elkészültél? Aha. Miért érzem, hogy ez szarul fog kisülni? Nem tudom, de én bezártam magamra. Csak az egyik zár be. Jó, ment. Tesó, mind a kettő van zárva, innen látom. Jó, tessék. Így már ki. Ezer. Oh! Így már ki, te fasz! De büdös! Yes? Meghaltam. Most elegyük végig. Minden rendben? Most elegyük végig mindent. Miről beszélsz? Tudod, meghaltam, te idióta szar. Miért? Ne. Szerintem mi a fasz? Az ornyegen baszta az ajtóval, geci. Majd indulj el a faszomba, engedd el ezt az egészet, mert nem aki. Geci, legközelebb azok, akik magamba bízok benne, nem bízok, bazd meg.